Meki előttről jelentkezem, szevasztok, üdvözlök mindenkit. Aki nem hiszi, hát az járjon utána. Itt vagyunk a Donaldsnál. Így elvitelesen is úgy érezhettem, hogy a McDonald'sban étkeztem. Csak közben mégse. De már nem volt hely nagyon bent, úgyhogy úgy döntöttem, az elvitelt választom. Ez van. Figyelem itt az embereket. Kicsit náthás vagyok, meg most lehet, hogy a refluxom is megdurrant egy kicsit. Figyelem az embereket, hogy mi a fasz csinálnak. Figyelem itt a drive-ot, hogy lassan bedugul. Már még egy autó jönne a drive-ba, akkor az már kilógna az útra. Úgyhogy fantasztikó. Tanulmányozom az embereket, miközben egy volt futár is beáll. Tanulmányozásom során semmi jó véleménnyel nem vagyok továbbra sem az emberekről. Én, ha lehetne választani, akkor nem az emberek csoportjába tartoznék legszívesebben, de hát ez van. Na mindegy. Amúgy egy megcsikent ettem, kértem bele halapenyót, és arra jöttem rá, hogy ilyen plusz hozzávalóként a halapenyó az inkább a marhahúsos szendvicsekben működik faszán, sajtburgerben, McRoyalban és egyéb speciális marhás burgerekben sokkal jobban működik. Mostanában rászoktam a zöld teára. Talán gyomorkímélőbb, mint a kóla. Szénsavas kóla. Aztán lehet, hogy nem. Fasz tudja. Mert hát a zöld tea elvileg jó a gyomor savnak. Csak hát ez nem zöld tea, hanem valami tartósítószeres zöld tea ízű Lipton cucc utánzat. De talán még ez is egy fokkal kímélőbb jellegű. Közben nézem az órát, mert dolgozni is kéne még. Igaz, hogy péntek van 1 óra, de lehet, hogy ezt a videót majd csak szombaton fogjátok látni. Sőt, nagy valószínűséggel szombaton fogom majd feltölteni. Valamikor délelőtt folyamán. Mert most délután már nem leszek wifi közelbe. Mobilnetről meg nem tudtam ezt feltölteni, csak wifi-ről. Sajnos nem vagyok korlátlan mobilnetes, mert nincs annyi pénzem. Szegény ember vagyok, még mindig. Jött még egy autó a drive-ba, de most már előrébb ment a sor, úgyhogy még mindig nem lóg ki. Na most! Határeset. Még nem lóg ki, de majdnem. Szóval, ja, itt ülök és pihengetek. Menni kell lassan a boltba. Meglátogatom az Interspart, mert kell vegyek egy 100-as zsepit. Ugyanis még a nátha is egy picit megbaszkulált. És folyik a taknyom 1000-rel. Mindig nincsen kilógás, na mindegy. Szóval Interspartba még veszünk zsepit, meg kaját, meg innivalót, aztán mehetünk dolgozni. Mellesleg elkészült az autóm is, nyilván mivel benne ülök.
Hát nem volt olcsó. Nem volt olcsó, kifejezetten nem. 27.700 forint volt. Egy jobb belső ködlámpa, illetve egy a ködlámpa mellett ilyen műanyag burkolat. Ilyen szellőző nyílás, hogyha ez jobban segít. Megmutatnám most, de nem szállok ki. Hát... Igen? Halló? Még itt ilyen 1000 éves meg is kollégák is néha megismernek autóba ülve is. Borzasztó. Borzasztó állapot. Na mindegy. 27.700 forint volt, szóval 300 forint hiány 28. Nagy matek feladat volt ez. Fájt kurvára így hónap vége, hó elején. De nincs mit tenni, ki kellett fizetni, mert júniusban műszaki vizsga is lesz, de örülök. És ugye, ha rendelkezik az autó ködlámpával, akkor a ködlámpának működnie kell a műszaki vizsgára. Ez a szabály. Úgyhogy meg kellett csináltatni, sajnos. Az lefulladt. Jó van. Megesik. Megesik, hogy kanyarodás után az ember lefullad. Furcsa dolgok ezek, mindegy. Na jó, szóval a kiadások azok megvannak. Az ember spórolni akar, akkor mindig jön valami, egy nyúl, vagy valami gebasz, ami aztán a megspórolandó pénzt azt így kiszippantja a pénztárcádból, vagy per bankkártyáról. Nekem nincs is pénztárcám, úgyhogy azért mondtam. Na mindegy, menni kell dolgozni, csak mondottam, beköszönök egy ilyen kis videóval, egy rövides videóval. Remélem mindenkinek jó lesz a hétvégéje. Sziasztok!